3 stoppot tettem. Szóval ez a pofátlanság csúcsa. Ez azt gondolom, még most is. Mert olyan elképesztő, hogy lehetséges egy ilyen. Már pedig bármikor lehetséges. De sose gondolja az ember, az emberek nagy része sose gondolja, hogy a véletlennek ilyen nagy szerepe lehetne, hogy ezt érdemes így megrajzolni. Egyrészt, másrészt, ha már meg van rajzolva, akkor már nem is véletlen. Tehát egy etalon. Tehát ahogy ő nevezi is, hogy a 3 stoppolt etalon. Most igen. Erre ejtette le a cérnaszálat. Ez a cérnaszál. És ennek alapján csinálta meg ezeket, ami egy vonalzó. Tehát először volt a cérnaszál, a zsinór, vagy cérnaszál, amit lejtett, és az kiadta ezt a vonalat, 3-at csinált, mind a 3. És ezeknek a feketéknek ez a megfelelője, ez a 3. 1, 2, 3. Itt. 1 az a felső, második itt, harmadik ott. Igen. És akkor ebből csinálta ezt a vonalzót. Igen, igen. Hát úgy használhatni lehessen, mert ez csak a kísérlet. Bármihez hozzányúlt, mindig egy olyan valami keletkezett, amiből utána egy izmus keletkezett, vagy egy gyakorlat keletkezett, ez a replika gyakorlata. De bármit csinált és nem sorolom fel, de minden egyes műve, azért hasonlítottam Leonardohoz, és ő is szerintem ezt szívesen vette, hogy ő Leonardohoz legyen hasonlítva, mert a Mona Lisának ugye bajuszt festett, stb. Tehát visszatérve erre, hogy akkor jó, hát a replika az van. Tehát műtárgynak nevezzük, a piacon esetleg nincs annyi akkora értéke, mert 10 darab van belőle, nem egy. De a művészi mondandójából szerintem nem von le semmit sem. Szóval túl sok benne a véletlen. Egyetlen egy bicikli kerék, mint ez, mint a Marcel Duchamp kereke, ez mondjuk ugyanaz. Ebből lehet replikát csinálni, mert sőt, ha nem hasonlít egészen pontosan, az se baj, mert végül is az elf megmarad. Na most ez, hát itt van ez a kis golyó, könnyű golyó, itt van a nehéz golyó, amilyen két szereplő, az egyik tud csinálni valamit, az, a másik meg nem. Igen. Most ezek ilyen kis apró jelentések, amik a férfiasság jelképei, mondjuk, tegyük fel, és ami az erotizmust illeti, ezáltal erotikus ez a szobor. A másik része pedig ez a rugó, amit egy rugó tart, ami szintén mondjuk a erotizmushoz tartozik. Most a keletkezésére vonatkozóan, hát annyit lehet mondani róla, hogy ugye a bicikli kerék az nyilvánvaló. Hogy nyilvánvaló, hogy Marcel Duchamp. A többi az nem nyilvánvaló. Mert semmi különös nincs emlékeztető semmire. Tehát az, hogy ez a halmaz, ez itt van, hogy az egész konstrukció olyan, amilyen, ezeknek az a jelentősége, hogy Marcel Duchamp utáni időben vagyunk. Tehát én már ezek után vagyok, amikor ezeket én csináltam, vagy gondoltam, hogy összerakom ilyen halmazba, akkor én már mindezeken túl voltam. Tehát az egész Marcel Duchamp, az egész a Tingeli, ez pedig az Arman. Most az Arman, aki ilyen találtárgyaknak a tömegét csinálta szobrokként, tehát ez önmagában ez a rész, ez az Arman, ez a Marcel Duchamp, és az egész összefüggésrendszer a mozgásokkal együtt, ez meg a Tingeli szobrászatára
emlékeztetni.